Kevés. Sziasztok, én Ken HD vagyok, és itt van velem Marc HD, remélem lehet hallani hangom. Ja, és itt ülünk egymás mellett, és most csigózunk, legalábbis most Marc kezdi. Ez a HD csapat első videója, és nézzétek Facebookos oldalt, ennyit mondok én. Igen. Na, tölts. Előbb egy gyenge kis 200 FPS volt a játékon. Most meg 14. Most meg 10. Van, 2. Nem mindjárt 2 FPS utat. Igen. Csősztök, visszatértünk. Marci, most te jössz. Akkor meg fel, jó? Oké. Puskák. Au. Vállalkozó. Végre, Ne lőtt a csapatásokat, mert van sebni. Ott egy magyar. Az ne vagy búj. Hát van még pályákon, ez normálban nincs. De a versengő van. Mit lősz? Látógyel vagy. Ahogy térképet is nézhet. A bombásra ott van mögött. Védd a bombát, jó? Nos, minden terrorista ide fog jönni. El is vitték. Komolyan egy pöttyögtetős, nem is képfegyvernem. Ne kövesd, menj a bombához, fordulj meg, menj a bombához, azt kell vinni. 2 ember csak ki tudsz lőni. El is, nem itt van. De megijedtem, hogy bevágódott a képbe, gyerek. Deploying flashbang. Hát szóval ott van az egyik haverunkkal, ketten játszottunk, egymás mellett ketten. Menj a bombához, maradj. Látod? Megjutott itt a most. Állj be a sarokba is. Kampálj. Így jó. Googolj rá. Búcsor team. Na most felváltva játszunk, jó? Féles fogd meg. Come on, chop. Deploying decoy. Flashbang. De jó, köszi. Thank you very. Grenade out. Oh! Itt van mindenki. A bombás, az én van valamiért. Throwing smoke. Ezt a pályát kicsit sem is, nem bassz. Grenade. Akkor egy embert nem találok. Tudom, hogy WC-zni. Csak is felveszem. Utálom az alkát. Utálom az alkát. Szinte minden fegyveremre van skin. Nyugodtan rakd ide a dobozba. De, ja, tényleg. Elvettem. Grenade out. Throwing flashbang. Felsoroltam. Nem tudsz sorolni. Ez nagyon röviden legyen teljesen. Laying down smoke. Ki fognak jönni. Throwing flashbang. Decoy. Ne röviden! Teljesen. És az barát. Az barát volt. Az barát volt. Az barát volt. Grenade out.
valaki elek. Úgy ott volt M4-1-es. Azaz. És pont... Nem töltöd meg. De töltöttél és levitted az összes ábit. A granáttal nem törnyem be, csak úgy megmondom. Nézd a térképre, hol a bomba. Ott. Nem ölted meg. Good job, team. Felváltva. Sottit nem egyéb fel. Go, go, go. Az nem jó. Jó lesz ez. Deploying flashbang. Smoke. Van magyar tényleg? Grenade out. Van. Grenade. Mondom tényleg. Fogyatékos. Throwing a grenade. Fent küldött? Hol fent küldött? Ja, ott van fent. Throwing a grenade. Flashbang. Deploying flashbang. Ez hülye bedobott egy molotovot. Grenade. Kiírtam! Tényleg. Hát, granát. Júj. A videó miatt nagyon akar most. Reflex! Nekem hatalmas reflex. A 7 HP-d van, nem olyan baj. Nem, még 90 pajzsom azért, ha... Az... Good job, team. Megkapunk-e valamit? Kapjunk egy téli sportlátát. DAS 2, menj a legfelsőre. DAS 2. Azt nagyon, szeretni kell azt a pályát. Egyszer volt egy szerverre és évvég lett, még egy menetet nem tudom játszani, és kaptam cuccot. Na, Inferno. De az is jó. Az is bombás. Mennyit elostának? Mennyit elostának? De az nincs olyan sok pajzs. De van. Terroristák rakják a bombát, vagy a CD-k? Én ezt rakják el a bombát. A CD-k! Fölgondolják a terroristákat. Nézd, hogy néz ki? Tök jó, nem? Volt pizza is van rajta, Star Trek. Eldobtad a pisztolyt. Na, bárki. Ezzel lűni kell. Vajon hogy? Hogy kell lőni a fegyveret? Ne! Hogy kell mozogni? Mennyi? Headshot. Itt ne állj meg. Amúgy hátba támadtak, hogy így tök jó. Csak fuss a bombás után, jó? Akik ott előtted van. Istenem, ott van jé fölöttük! Lőd ki! Verme a fejemet a falba, az asztalba. Hello, Buzi. Ha de mind a kettőt kilőttem volna. Egy. És kész. Meg a botot is megölték. Azt kilövik, kimegy, kilövi ez a gyerek ki fog elülni. Menj ki. Az meg oldalba támadja. Hogy lejön. Nem, kilőtte. Jó fegyvere van. Ez erős fegyver. És ez most lemegy és a fog kiszedi. Hát igazából nem. Hát, neki jobb fegyvere van. Mint Marci. Jó, nem érdekel. Jó, de ennek több HP van. És sosem számít a HP. De volt olyan, hogy 2 HP-n volt, és kiírtam 4 gyereket. És így nyertünk. Fizet is kinyírnám rám. Nagyon nagy pro vagyok. Marci, felvette a fegyveremet. Cigány.
Lerakja a bombát. Flashbang! Grenade! Ez hülye, nem tudok rágatozni. Igazából nincs mit tudok. Hát ez Azért kaszettel. gondoltam, hogy neked Good oda job, team. Hát és mondta, hogy cheater a gyerek. Igen. Most mi is vegyünk meg a hangot. Mit? Let's go! Mondjuk be, vegyünk fel a hangot. Elárulom, én is csak csítelek. Srácok, Cheatelek. csak a dead. Ja, találtál meg legelőször. Várjál, Y. Nem, mit akarsz Y? Nem írunk. Nincs Throw in smoke. Az nem robban, hogy az idő. Nem tudok játszani. PLS menj, tudom, hogy ott van. Tettem a Backdigils. Onnan jött. Megöltem a gyereket. Nem, csak a D-csin vagyok. De miért? Nem. Nyírod ki. Mert nem kapok érte fontot. Nem baj. A csirkét, jó ki. I am throwing a flashbang! Menj. Az kilőtte a gyereket. Majd tudta, hogy ott van, ott szampalt. Ott nyugi van, nem ki. Planting. Bomba leergása. Bemegyek a szokásos kempelyemre. Decoy! Hogy tudtam, hogy onnan fognak jönni. Mindig az abban az irányba jönnek. Jól bennünk szampalva. Throw in a flashbang! Még szeretsen. De jösselek. May we receive from Nero. Nem jobb. Bal. Nézd meg, de csodálatos, hogy fejben hallod. Menj. Nem kell megállnunk nálam a bomba, te menj az. Csak akkor lőj, ha ellenséget látsz, és nem társad. Jó, nekem az ijesztő. Ugor ki és öld meg. Jól van. Úgy van, ment a sarokba. Menj ki is, öld meg. Menj ki is. De nem ott a sarokba, hanem ott itt. Akkor ugor ki és rakd le a bombát. De ezzel néz körül, hogy nincs ellenség. Az nem az én dolgom. Mondom, először néz körül. I am planting the bomb. 7 óra. Köszönöm a figyelmet. Csőztök. Sziasztok!